Kíváncsi vagy, hogy készül a fűrleves? Gyönyörű, színek, telt ízek. Na gyere, mutatom. Az ünnepi asztalon nálunk biztosan, hogy fent lesz, mivel ez egy elegáns és nagyon finom étel, amire ugyanis szükségünk van, az 4 friss fűr, ezeket gyönyörűen termelőtől szereztem be, amire még szükségünk van rengeteg zöldség, sárgarépa, petrezselyemgyökér, paradicsom, egy kis karalábé, egy kis zeller, illetve paprika, de lehet nyugodtan belerakni gombát, nem fogja elvinni az ízét. Ami még kell nekem, az vöröshagyma, illetve fokhagyma, amit én a mélyebb, teltebb ízek miatt, illetve a leves gyönyörű aranyszíne miatt előre száraz serpenyőn lepirítottam. Természetesen ezt is a Let Home gyönyörű éjfekete öntött vas edényébe fogom készíteni. Semmi más dolgunk nincs. A fűrjeket miután megtakarítottuk, itt kiemelném egyébként, hogy a fűrjeket célszerű itt a farkánál bemetszeni, vagy levágni a farkát, mert található benne egy mirigy, amitől elég vadíze lehet a levesnek. Tegyük bele szépen a fűrjeket, itt jön az érdekesség, ugyanis a fűrleves nem habzik, így nyugodtan mehet már az elején a fűrj, illetve a zöldség, illetve a hideg víz egybe, nem fog felhabzani, gyönyörű tiszta levest fogunk kapni. Tehát én ilyenkor rápakolom a zöldségeket vegyesen, jöhet rá megfelelő mennyiségű hideg víz, szépen ellepje. Azért is nem habzik egyébként a fűr, mert nagyon sovány húsról beszélünk, illetve a fehérje tartalma miatt is nem fog annyi kifőni belőle, ezáltal nem fog habzani. Tehát, ami fontos, és itt a kulcs az, hogy hideg vízbe természetesen, mint minden levest felkészítünk, és alacsony fokozaton, kis lángon legalább 2 órán keresztül pötyögtetjük, de éppen csak, hogy gyöngyözzön, ez a kulcs a gyönyörű tiszta fűrlevesünknek. Amikor felraktuk, jöhet bele a gyönyörű pirított vöröshagyma, ezt nyugodtan héjastól száraz serpenyőbe csak lepirítjátok, illetve a fokhagymát is nyugodtan héjastól, hadd pörkölődjön, ettől lesz mély telt íze. Így fedő nélkül hagyjuk szépen pötyögni. Fűszerezést nem fogjuk túl gondolni, a zöldségekből kijön ez az isteni finom íz, aroma, emellé még egy kicsi sót, illetve szemes borsot fogunk tenni, de csak a vége előtt. Ami még egyébként nagyon jól áll neki, az vagy friss petrezselyem, vagy szárított petrezselyemlevél, amit én szoktam itt szórni bele a szemes bors mellé. Amit még fontos megjegyezni ennél a levesnél, hogy szép lassan érdemes főzni. Nem, a zöldség nem fog szétfőni, ugyanis nem szabad kavargatni. Ha meg szeretnétek mozgatni, az edényfülénél fogva rázogassátok meg, picit, de kavarni semmiképp ne kavarjátok. Lassan el is készültünk. Gyönyörű tiszta, gyönyörű színek, isteni íz. El is készült a csodás levesünk. Lehet is látni, hogy gyönyörűen megfőtt. Természetesen nem szétfőtt. És rakjunk ki megfelelő mennyiségű zöldséget, amennyit szeretünk, és ahogyan szeretjük. Jöhet egy gyönyörű madárka. Lehet látni, hogy gyönyörű
sötét színe van a levesnek, ezt egyáltalán nem kavargattuk, tálaljuk is ki. Csodaszép színek, gyönyörű tiszta lé. Ha te is kipróbálnád ezt az elegáns, mégis isteni finom ünnepi levest, a receptet a videóban megtalálod, ha pedig támogatnád a munkámat, kérlek, hogy lájkolj, mentsd el, és oszd meg mindenkivel. Ezzel segítesz a legtöbbet. Ha szeretnéd megvásárolni a videóimban látható prémium minőségű öntött vasedényeket vagy késeket, a leírásban a linket megtalálod. A karácsonyi készülődéshez pedig stresszmentes, nyugodt és boldog készülődést kívánok!